Azok. Na figyelj. Again is Buba on the beats, yeah! Kérdezik a haverok, hogy minden rendben, ha rosszul van. Ezt a gyógyszert vedd be, ha valami baj van, menjünk, ígyunk, aztán majd ebből kigyógyulunk. Figyelj, haver, nincsen semmi, szar az élet, és csak is ennyi. Sok-sok szarság egymás hátán, inkább nem érdekel semmi, hagyjál. Na de, figyelj, ezt megoldhatjuk, egy nő, egyé, és dobhatjuk ezt a rossz kedvet. Ha nem, akkor vedelünk, egy-két lánnyal csak el lehetünk. Figyelj, ezek a haverok, elvileg azok. Kérdezik, miért? Nem érdekel semmi. Én megmondom, hát ez van, ennyi. Mindig beleszóltok az életembe, hogy ezeket, azokat, miért nem teszem meg? Húzz el és másokat értékelj, már a dumátok. Rég nem érdekel, de azért tud. Hiába vagyok gatya agyba, megmarad benne ez a sok kis agyba. De inkább hagyom ezt az egészet, és hallgassátok ezt a szarrémet. Ezt a szar.